meglehetősen gyakori elnevezése a városoknak. Úgy tűnik, hogy ahol a skót telepesek vagy az új életet kezdő skótok megjelentek, abban az országban van Aberdeen. Így körülbelül 30 Aberdeen található világszerte. Van Aberdeen az Egyesült Államokban, Ausztráliában, Új-Zélandon és Hongkongban is. Ma azonban nem utazom olyan messze. Londonból a skóciai Aberdeenbe utazom. Az út körülbelül 13 óra hosszát vesz igénybe. Én egy éjszakai buszjáratot választottam, így másnap reggel 11 óra körül érkezek az Ezüstvárosba, vagy más néven a Gránitvárosba. És már meg is érkeztem az Ezüstvárosba, vagy más néven a Gránitvárosba. Ezeket a beceneveket a helyben bányászott gránit kő által nyújtott látvány miatt kapta a város. Különösen jellegzetes a kő szürke színe és a kőben található ezüstös csillámfoltok, amelyek napsütéses napokon csillognak. Ezt a gránitot használták nagyrészt a város épületeinek építéséhez. A skóciai Aberdeen az ország harmadik legnagyobb városa, amely egy festői helyszínen fekszik az Északi-tengeren, a Dee és a Don folyók között. Aberdeen növekedésének és virágzásának egyik oka az évek során az északi-tengeri olaj volt. A skóciai olaj- és földgáz finomítók évtizedekig fellendülő iparágnak számítottak Aberdeen partjainál, és még ma is javában működnek. Szintén itt található az ország egyik legnagyobb működő dokja és halászati kikötője. Ez azonban nem riasztja el a vadon élő állatokat. A víz hemzseg az élettől, delfinek ugrálnak, játszanak és halakat keresnek. Ezek a gyönyörű és intelligens állatok néha hatalmas csapatban gyűlnek össze Aberdeen partjainál. Meleg, napsütéses napokon közvetlenül a tenger felszín alatt sütkérező cápákat is láthatunk.
Aberdeenben is számos érdekes látnivaló található, köztük számos védett történelmi épület, amelyek közül a legrégebbi a 16. századból származik, mint például az Old Aberdeenben található Szent Makár székesegyház. A feltételezések szerint egy kis kelta kápolna helyén áll, amelyet Szent Makár épített 581-ben. Az ezt követő katedrálist 1136-ban alapították, de a jelenleg is látható épület 250 év szinte folyamatos építés után 1552-ben készült el. Különösen figyelemre méltóak a nyugati front feltűnő homokkőtornyai és a címerekkel festett fa mennyezet. Az ollómüveg ablakok többsége az 1870-es évekből származik. Az Old Aberdeenben 1494-ben alapított egyetem és King's College of Aberdeen alapítókiratát 4. Jakabtól kapta. A főiskola egyik jellegzetessége a hatalmas tornya és az elegáns kőkupola, amely az egyetlen megmaradt ilyen jellegű építmény Skóciában. A tetején Nagy Károly császári koronájának kőmásolata látható. Az Aberdeeni Egyetem Állattani Múzeumának meglátogatása
az egyik legjobb ingyenes program a városban. Kastelgate környékén a régi középkori város maradványai még mindig láthatók. Noha itt már nincsen kastély, megcsodálhatjuk a 17. századi tolbusztornyot, ami korábban városháza és börtön volt. Az épület ma egy múzeumnak ad otthont. A kiemelt kiállítások a helytörténettel, valamint a bűnözés és a büntetés évszázadok során kialakult fejlődésével foglalkoznak. Megnézhetők az eredeti börtöncellák az 1600-as évekből, amelyeket 100 évvel később, a Kulodani csata után skótfoglyok elhelyezésére használtak. A város giotinjának pengéjét, a hírhedt Maident is itt lehet megnézni. Ez a lenyűgöző építmény egyben Skócia leginkább kísértett járta épülete. sajnos a látogatásom idején az épület zárva volt. Átlósan a Tolbooth Múzeumban szemben áll a Mercat kereszt, egy fehér egyszarvúval a tetején. Ezt a kidolgozott középkori szimbólumot 1686-ban építette a város kereskedői céhe, és Aberdeen piactartási jogát jelzi. Az épület közepén található lépcső tetejéről hirdették az újonnan megkoronázott uralkodókról szóló híreket az összegyűlt tömegnek. Az építményen 10 Stuart uralkodó képmása látható első Jakabtól 7. Jakabig és első-második Károlytól Stuart Máriáig.
1676 és 1685 között virágzó kereskedő volt, akinek vagyona a lengyelországi Gdanszal folytatott kereskedelméből származott. Egykori otthona 1545-ben épült, és Aberdeen legrégebbi állandó rezidenciája. Ma egy kiváló ingyenes múzeumnak ad otthont. Aberdeen ad otthont Skócia egyik legromantikusabb helyszínének is, a Brig of Balgovninak. A Don hídjaként is ismert vonzó kőépítmény Robert de Bruce parancsára 1320 körül épült, majd 1607-ben restaurálták, és a Don folyó fő átkelőhelyeként szolgált. Lord Byron, aki rövid ideig Aberdeenben járt iskolába, szeretettel utalt az egynyílású hídra, szatirikus költeményében, a Don Juanban. Másik szép régi híd a Bridge-o-Dee. Az 1520-as évekből származik, érdekes címerekkel és feliratokkal díszített, és a gyönyörű Datty Parkban található, amely a világ egyik legnagyobb téli kertjéről híres.
Streeten, Aberdeen forgalmas főutcáján rengeteg üzlet, kávézó és bevásárlóárkád található. Aberdeen története szorosan összefonódik a tengerrel, És az Aberdeeni Tengerészeti Múzeum utazásra visz Aberdeen halászatának, kereskedelmének és hajóépítésének lenyűgöző történetén keresztül. A Tengerészeti Múzeum az Aberdeen kikötőben található, és lenyűgöző kilátást nyújt a gyönyörű kikötőre. A skót viszki az egész világon híres minőségéről és történelméről. És a lepárlóüzemek országszerte már több száz éve tökéletesítik mesterségüket. Aberdeen környékén 17 viszki lepárló üzemel, és ezek többsége nyitva áll a nagy közönség előtt. Ezek a viszkilepárlók exportra készítenek viszkit a világ minden tájára, ahol a hagyományos, skót stílusban fogyasztják, tisztán, jégen vagy egy csepp vízzel, attól függően, hogy az ivó hogyan szereti legjobban. De Aberdeenben van egy különleges lepárló, ami nem viszkit állít elő, hanem gint. Fújidín. Great to see you. Far you gone? You got your sima on today.
It's a bit dreich today. What does mean? Dreich is a bit overcast and rainy. A bit Okay. grey. Dreich. Yeah, yeah. But, you know, think what else I could say. So this is your native language, the Duric. Yeah, it is really. Do you speak usually Duric in your native language? Not every day of life now. No, I did. But people don't really speak it so much now. You know, you find it the odd words creep in with my friends if they are from the northeast. But a lot of people don't speak it now. Az aberdeeni skót nyelvjárást Doricnak hívják, és annyira szokatlan és eltérő a többi skót gél dialektustól, hogy egyes akadémikusok szerint ez egy teljesen saját nyelv. Egy igazi skót sörkülönlegességgel búcsúzom mára. Neonálmok. Egészségetekre. Ha tetszett a videóm, iratkozz fel a csatornára, és tarts velem legközelebb is. Sziasztok!